Szia! Szeretettel köszöntelek a mai edzéseden. Ma alsótestre fogunk dolgozni, alsótestet fogjuk főleg erősíteni, és ehhez egy ilyen jogatéglát fogunk használni. Farizom, comb, vádli, minden fog dolgozni, egyensúlyozni is fogunk kicsit, és lesz benne egy picike hasizom is. Úgyhogy gyere, kezdjünk hozzá. A téglát csak tedd le. Jó, gyere, egy picit bemelegítünk, jó, köhözzünk egy párat hátra, nagy válkörök, azaz. Jó, engedd le, és oldalra nyújtózkodj meg. Jobbra-balra, azaz. Jó, és gyere, egy nagy terpeszt nyissunk. Jó, kicsit kifelé rézsutosan állnak ugye a lábfejek, térd a lábfej irányába, és gyere le, behajlítjuk a térdünket, rátámaszkodunk térd fölé, jó, egyenes a gerinc. Jó, és innen jössz le egyenes gerinccel, beszív a levegő, és domborítva gyere vissza, kifúj. Beszívjuk, és kifúj. Jó, szép egyenes gerinccel le, és domborúval vissza. Jó, még 3, 2, és egy utolsó. Jó, gyere, könyökölj rá a térdet fölé, engedd be a csípőt, amennyire csak tudod. Jó, amennyire engedi a csípő, és piciket visszük át a testsúlyt jobbra-balra lassan, egyik oldal, másik oldal, és próbáld egyre jobban nyújtani ki a lábad, egyre mélyebbre próbálj gyere lefelé jönni, és cserélgetjük. Jó, folytatjuk, emeljük a talpunkat, jó, és gyere, picit engedd beljebb, át a másik oldalra. Jó, gyere, érezd itt a nyújtást, hátul a combodba belül, és gyere, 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 gyere. Jó, próbálj egyre lejjebb jönni. Egyik oldalra átjövünk, jó, támaszkodhatsz is, engedd bele mélyen, picit tartsuk meg. Lassan visszajövünk másik oldalba, engedd le, jó, mélyre. És gyere be középre. Jó, lóg a fej. Próbáld ellazítani a vállad, nyakat, fűzd össze a könyököt, hozd a fejed föl, és piciket jobbra-balra lóbáljuk. Jó, amennyire jól esik. Jó, lehet lassabban, gyorsabban, kicsiket, nagyokat. Kicsit lazítjuk. Jó, lassan állítsd meg, középen engedd le. Nagy levegő, és elindulunk szépen lassan föl. Jó, zárjuk a lábunkat. És gyere, egyik térdet hajlítsd be. Jó, szépen húzd ki magad, engedd le a vállad, és figyelj, átvisszük a testsúlyt a másik lábra. Csere, csere, nyisd szét picit a lábujjakat, csere, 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 csere. Jó, végig fejtetővel hosszan, nyújtózol fölfelé, szép egyenes a gerinc. Jó, figyelj végig a tartásodra, és csere. Jó, figyelj. Most tedd le mind a kettőt, és följövünk lábújhegyre. Leengeded, és egy picit emel a talp, fölgördülünk lábúj, és sarok, lábúj, sarok, fent, azaz. Jó, felfelé kifúj a levegő, hasat húz be, és lent beszív, föl, kifúj, beszív, jó? Jó, még 4-et, azaz, 3, 2, utolsó.
Jó, lassan helyezd át a testsúlyt az egyik lábadra, legyen a bal. Jó, és emeljük fel a jobb térdet, és rajzolj egy kis kört. 3, 2, jó, cseréljünk. 4, 3, 2, jó, megint cserélj, és most visszafelé behajítod, és hátulról hozd előre. 3, 2, utolsó, jó, figyelj picit az egyensúlyra, próbálj koncentrálni, jó, próbálj teljesen a gyakorlatra fókuszálni, jó, figyelj befelé, figyelj a légzésedre, jó, gyere, hozzuk a téglát. Tedd le így a legnagyobb felületére, ahol a legszélesebb, és az egyik lábunkkal ráállunk. Jó, fölemeled a sarkad, jó, beszív a levegő, szépen húzd ki magad, figyelj a tartásodra, jó, és ugyanúgy, mint az előbb, így váltogattuk, most is lenyomod a sarkad, és a másikkal jössz lábújhegyre, és vissza. Kifúj, és beszív, jó, told le a talpad, sarkadra, a kockára, és vissza. Letol, és vissza. Kifúj, és beszív. 4, 3, 2, figyelj, utolsó, és itt ezen a lábon lesz a testsúlyt, ez fog dolgozni, jó, koncentrálj, és lassan emeljük a térdet, kifúj, jó, engeded le, visszajövünk, beszív, és kifújásra húzod a köldököt, emeled a térdet. Jó, legalább vízszintesig emeld, ha megy, akkor tovább, magasabbra, és le, jó, dolgozzon a hasizom is, próbáljunk ráérezni. Jó, az erőközponttal próbáld emelni, jó, húzod a köldököt, emeled a térdet. És még 4, 3, 2, és egy utolsó. Jó, megyünk picit tovább, egy picit előrébb jövök, hogy elférjek. Jó, ugyanez lesz, ugyanez a láb, jövünk föl, húzod fel a térdet, jó, és innen csak érinted egy picit, visszahúzod, és utána hátra egy keresztbe guggolás. Visszahozzuk oldalra, és föl, oldalt, föl, hátra, jó, vissza picit érint, megkeressük az egyensúlyt, föl, le, föl, és guggolunk, vissza, fönt, lent, fönt, guggolunk, és vissza, kifúj, beszív, fönt, guggolunk, jó, végig a testsúly a sarkunkon legyen, jó, nyomd lefelé bele a téglába a sarkad, dolgozik a farizom, jó, próbálj tudatosan a farizmot aktiválni, miközben jövünk föl. És még 2 van, fölhúz, hátra, érint, utolsó, hátra, és letesszük. Jó, egy picit rázzuk le a lábunkat. Jó, és megcseréljük. Jön a másik láb. Jó, tedd a talpad. Jó, legyen rajta a sarkad a téglem. És jövünk váltva fönt. És lent emel a sarok. Letol a sarok. Beszív, kifúj. Beszív, kifúj. Lent és fönt. Jó, térdek előre néznek. Jó, gyere magasra. 2 még. Utolsó.
Jó, és figyelj, húzz a köldök, és húzod fel a térded. Jó, letesz. Beszív, kifújásra föl. És le. És le. Fönt. És lent. Fönt. Jó, szépen lassan, kontrollálva a mozdulatot. Jó, még 2. Szép egyenes a gerinc végig. És figyelj, indulunk a gugolással. Leérint, vissza, gugolunk, vissza. Fölhúz. Gugol, és vissza. Fújjuk, szívjuk. Fújjuk, hátra gugolunk, bocsánat. Fönt, fönt. És vissza. Fönt, fönt. Gugolunk, érint, és vissza. Érint, vissza, lent, fönt, gugolás, vissza, fönt, kettő még, húzzuk. Jó, remélem érzitek már a támaszkodós lábat, utolsó. Jó, és tegyük le, picit rázd le. Jó, és gyere, hozhatod a szőnyeget is, de szőnyeg nélkül is jó. Letesszük a téglát, tedd rá a jobb térdedet a téglára, vagyis de jó lesz így. Jó, tedd előre a bal lábad, lábujjakon támaszkodunk. Picit helyezd előrébb a lábfejed a térded elé, jó, szóval nem menjen a térd a lábfej elé, így körülbelül függőleges legyen a lábszár, vagy inkább egy picit előrébb. Jó, gyere! Kihúzzuk magunkat. Jó, és behúz, beszív, és előre toljuk picit. És vissza. Előre tol a csípő, megnyújtjuk elől csípőhajlítót és a combot. Jó, még 4-et fújjuk előre, és beszív. 2. Utolsó. Jó, és gyere vissza. Jól legyen függőleges most teljesen a lábszárad, és a sarkunkon, jó, ezen lesz a testsúly. Jó, támaszkodunk a lábunkon, és lassan kezd emelni hátul a térdet föl, és vissza. Kifúj, beszív. Jó, törzsed egy picit előredől, marad egyenes szépen, tartjuk az egyensúlyt, le, vagy fönt, lent. 6, és le. 5, visszatérdünk el a téglára. 4, 3, 2, utolsó. Jó, gyere, nyújtsd ki a lábat, és egy picit hajoljunk rá. Visszajövünk, és megcseréljük. Jó, a bal térd alá jön a tégla. Jó, ugyanígy most, amíg nyújtunk, egy picit legyen előrébb a lábfej. Jó, húzz szépen ki magad. Fölfelé nyújtózzunk. Jó, hosszú gerinc. Ha start, és toljunk. Vissza. Jó. És vissza. Kifúj. Beszív. Kifúj. Beszív. 4. Jó, próbálj koncentrálni az egyensúlyra is. 2.
utolsó. Jó, és most hozz be függőlegesre, megörbítjük ugye hátul is a lábújat. Oké. Jó, próbáld megkeresni az egyensúlyt, én is próbálom. Jó, és gyere, picit előre dőlünk, és emel a térd, és vissza. Emel a térd, és vissza. Jó, elő végig hajlítva, nyomjuk le a sarkat, és vissza. Lent, vissza. Jó, még 6, 5, 4, 3, 2, és az utolsó. Jó, nyújtsuk ki, és hajoljunk rá. Jó, ezt elfelejtettem mondani, hogy ha nincsen téglád, akkor ennél a gyakorlatnál ezért valamit érdemes a térded alá tenni, hogy ne kelljen teljesen letérdelni. Például egy vastagabb könyv is jó lehet. Jó, úgyhogy vagy valami jó kemény, meg nagy párna, jó, vagy pár puhább könyv egymáson, jó, ilyen puha borítós könyv, az is jó. Jó, gyere most letesszük a téglát a szőnyeg elejére, és gyere ülésbe. Folytatjuk. Jó, felállítjuk a téglát így tehát ugye a hosszú, leghosszabb felületén legyen. Jó, szépen húzzuk ki magunkat, támaszkodj le hátra egy picit, jó, de maradjon egyenes a gerinc. Jó, hasat behúzzuk, kicsit a mellkast kiemeljük, jó, figyelünk a tartásunkra, és nyitunk egy ilyen szőnyeg szélességű tárpaszt. Jó, beszív a levegő, és kifújásra figyelj, húzod a köldököd, és átemeled szépen spiccbe a lábad, és vissza. Csere másik. Lényeg, hogy nyújtva legyen a térd. Egyik, vissza, másik. Jó, és próbáld ne így bele gömbölyíteni a hátat, hanem próbáld magad szépen kihozni, max egy kicsit gyere hátrább, jó, de legyen egyenes a törzs, jó, és ne hozd be így a füled a vállathoz, hanem szépen tartsd meg magad. Jó, dolgozzanak a törzsizmok is. Most dolgoznak ugye a combok keményen, és vissza. Egyik, másik, kifúj, beszív, kifúj, beszív. Jó, még 2 pár. Utolsó. Jobbal kezdtük, és a bal. Jó, zárd össze a lábat, így a lábat közé vedd be szorítsd oda a téglát, és gyere lassan, fölhúzzuk a tápunkat, gyere le a kartámaszba, húzd fel a térden, jó, hasad behúzzuk, és egy picike hasizom jön, jó, itt se esik be, hanem húzd ki magad, és kinyújtjuk, jó, 45 fok, behajlít, kifúj, beszív. Jó, dolgozik azért itt is a comb. Szépen nyújtsd a térded, és egy picit nyomj rá a téglára is, jó, hogy a láb izmok jól be tudjanak kapcsolni. Nyomd kicsit össze a bokád között. Jó, még 6. Hoppá. 5. 4. 3. 2. Utolsó. Jó, tegyük le. Gyere vissza föl. Jó, most figyelj. Állítsd így a nagyobbra, de ha nehéz, akkor állítsd vissza nyugodtan így ide. Jó, és ha nincs téglád, akkor bármi hasonló méretű dolgot ide teszel, ez tökéletesen jó lesz. Jó, olyan így megtámaszkodunk. Jó, nyitod a
a szőnyeg szélességű tárpeszt húzott szépen ki magad, és pipában a lábfej ugyanúgy jöhetünk. És vissza. Kifúj, beszív. És jó, törzset tartsd egyenesen, nem hintázunk, nem rugózunk, jó, és nem görbítjük be. Azaz. A lényeg, hogy érezd a combod elől, keményen, remélem érzed. Jó, még 4 pár. Kifúj, beszív. 3. 2. Utolsó. És a másik. Jó, megint fogjuk össze. Viszont most forgass kifelé a térdet, próbáld a talpait közzé venni a téglát. Jó, jövünk le, ha akartámadba. Jó, húzd föl a térded. Jó nagy tárpeszbe, amekkorába csak tudod, jó? Nagy levegős kifújásra ugyanúgy nyújtjuk, és beszív. Jó, húzod be a köldököt, támasztjuk a derekat, és vissza. Kifúj, és nagy tárpesz. Jó, még nyújt. 6. 5. 4. Ez még 2. Jó, nem lesz több. Jó, gyere tedd le, és gyere föl. Jó, figyelj, tegyük le ezt a téglát, gyere a szőnyeg elejére, kapaszkodj meg a térdedbe, húzd ki magad, és szépen domborítunk, és elindulunk szépen lassan. Egy nagyot nyújtózkodjunk meg. Jó, húzd fel a talpat kényelmesen, hozd le a kezed, picit átmozgatjuk a derekunkat. Jó, vállat ellazítjuk, picit így forgass kifelé, engedd bele a matracba, orrod a plafonra néz. Jó, és billegtetjük, billentjük, felengedjük, leszorít, felenged, leszorít. Jó, próbálj figyelni rá, húzd be a köldököd, húzd egy kicsit így fölfelé is, próbáld bekapcsolni a gátizmokat is. Jó, tudod, mikor a szűk farmeron húzzuk fel a cipzert, azt kell érezni, és próbáljuk ellazítani az ágyéki gerincszakaszt. Jó, így billentjük, felengedjük. Jó, ez mindenképp matracon legyen puha. Jó, csinálunk egy pár vállhíd emelést, jövünk föl. Jó, itt lazítsd el a vállad, engedd bele a lapockákat a matracba szépen, és lassan csigolyáról csigolyára indulsz vissza. Jó, emelünk még 2. És lassan le. Föl. És le. És még egy utolsó. Fönt. És le. Jó, ha leérkeztél, fogd meg a kockát, a téglát, és tegyük be a jobb talpunk alá. Jó, úgyhogy ugyanolyan egy vonalban maradjon a 2 talpunk. Jó, ha nincs kocka, jöhet alá nyugodtan ugyanúgy a könyv például, de teljesen simán is jó, csak szerintem így sokkal hatékonyabb lesz a gyakorlat, ha picit magasabban van. Jó, másik lábunkat, megemeljük a sarkunkat.
Jó, nagy levegő, és kifújásra visszaemeljük a csípőt. Föl, és lassan le. Jó, amelyik lábad a téglán van, nyomod le a sarkadat rá, belenyomod a téglába, és le. Kifújjuk, beszívjuk. Kifújjuk, beszívjuk. Jó, kar lazán, a tenyerek tehát nem támaszkodnak, csípő felé néznek. Jó, még 2, nyomd lefelé a sarkad, jó, dolgozzon a farizom. Azaz megtartjuk fönt, jó, figyelj, húzod a hasad, tartod, szorítod a feneked, és kezded, emeljük, és érint. Emel, és érint. Emel, és le. Fönt, lent. 4. 3. 2. Figyelj, utolsó, és kinyújtjuk szépen, jó? Leengeded, és vissza. Le, és vissza. Jó, beszív, kifúj. Beszív, kifúj. Azaz nyomod a sarkad. 4. 3. 2. És egy utolsó, jó, megtartjuk, és leengedett pipa. Spitz. Pipa. Tudom, nekem is nagyon fáj már. Érzem keményen, nem baj, kitartás. Meg tudod csinálni. Jó, még 4. 3. 2. Jó, és már csak 1. És lassan engedd le. Jó, tedd le a talpad, és ezt a lábad húzd föl a mellkasodhoz, nyújtsd ki a másikat. Jó, és lazítsuk el picit. Jó, hagyd. Kicsit így lazítunk. Szépen, türelmesen. Jó, jöhet a másik láb. Ugyanígy szépen. Jó, már is be egy vonalba, hogy egymás mellett legyenek a talpak. Jó, megemeled a sarkad. Nagy levegő, és emelünk fönt. Lent. Jó, tudod, sarkadat nyomod rá a téglára. Fújjuk. Szívjuk. Fújjuk. Szívjuk. Jó, még 4. Nyomod le a sarkat. 3. 2. Utolsó, és megtartjuk. Jó, szorít a fenék, tartod az erőközpontot. Emelünk. És le. Kifúj. És le. Fönt. Lent. Fent. Lent. Jó, tartod magasan a csípőn. Ne engedd be, dolgozzon a farizom, meg hátul, a combhajlító is dolgozik keményen. Még 2. Jó, és figyelj, kinyújtjuk szépen. Leengedjük. Vissza. Beszív. Kifúj. Lent. Fent. Lent. Fent. 4. 3. 2. Utolsó. Jó, és gyere. Itt a vége. 4. 8. Bocsánat. Jó, mert csak 6. Tartsd magasan. 5. Nekem is fáj. 4. 3. De jól megnyújtjuk. És az utolsó. Jó, gyere. Jó, tegyük, lehúz be. Nyújtsd ki. És egy picit pihí.
Jó. Még egy picit tartjuk, és utána egy nagyot nyújtunk. Jó, gyere, tedd le a lábad, és nyújtozz meg, tényleg félre. Nyújtozzunk egy jó nagyot. Jó, és kezdjük a jobb lábbal. Jó, tehát nem amelyik most dolgozott, hanem a másikkal húzd fel. Jó, picit tartsd így, csinálsz néhány kis bokakört, ha jól esik. Jó, lassan fölhúzzuk a talpunkat, és nyújtsd ki a lábat, fogd meg ott, ahol eléred, jó? Akár itt lent is foghatod, de inkább a térdhajlat fölött, és húzd magad felé, és itt érezd a nyújtást, jó, ez a lényeg. Majd egy picit emelheted hozzá a fejed is. Jó, használhatsz egy övet is, ha nem éred el, hogy ráteszed, és úgy húzod magad felé. Jó, lényeg, hogy érezd a nyújtást. És még egy picit tartjuk. Jó, és hajlítsd be. Tedd a kezed a térdedre, másikat le, és finoman told ki, és vissza, kitol. Fújj a levegő. Beszív. Jó, és az utolsónál tartsd meg picit. Jó, kicsit lazítjuk. Jó lesz is, de emeld fel a talpad, fogd meg így hátul a térdhajlatod, engedd lefelé a sarkat, és kezd el húzni a térdedet, térdet told magad felé a bokán. Jó, és itt tartjuk, érzed remélem a farizomba a nyújtást. Jó, ha megvan, akkor egy piciket így jobbra-balra billeg nyugodtan, és keresd meg hol a legjobb. Például nekem itt most nagyon érzem, akkor itt állítsd meg, tartsd picit. Jó, próbálj jó, mélyen, lassan lélegezni. Jó, az is segíti a nyújtást, hogy így meg a lazítást. Az idegrendszeredet nyugtatod a légzéssel, akkor az izmaid is jobban el tudnak lazulni. Jó, gyere vissza. Jó, tegyük le. Nyújtsd ki szépen, egy nagyot nyújtózzunk meg itt. Jó, és cserélünk. Bal láb jön föl. Húzd oda. Jó, kicsi körök, ha jól esik. Jó. És húzd talpra. Nyújtsd ki, fogd meg, és kezd magad felé húzni a lábad, és érezd hátul végig a nyújtást, jó? Lassan behajlítjuk, tedd rá a térded alá a bokát, jó? Fogd meg így a tenyereddel belülről, és told el finoman, lazán, és vissza. Fújj a levegő. Beszív. Nyomjuk. Lazítjuk. Jó, és az utolsót megtartjuk egy picit. Jó, mély levegő közben. Jó, lassan szívd be, és lassan fújt ki. Jó, lazítsd el, emel a talp, megfogjuk, húzd magad felé. Jó, tartjuk picit. Jó, és kicsit jobbra-balra billegve keressük meg ott, ahol a legjobban érezzük a nyújtást. És egy picit tartjuk. Jó, mély levegők. Próbáljuk így a kifújásra tenni a hangsúlyt. Ez egy picit lehet hosszabb, úgy még inkább megnyugtató irányba hat, ugye a légzés, hogyha a kifújás egy picit lassabb, mint a beszívás.
Jó, tegyük le. Jaj, nagyot nyújtózzunk megint. Jó, és gyere, fölhúzzuk egyik talpat, fordulj az oldaladra. Gyere föl a kartámaszba, és a felső lábad húzd oda a sarkad, és vidd hátrafelé, és nyújtsuk a combot. Jó, pipára lábfej. Tartsd így pipába, érezd, hogy picit fokoztad a nyújtást ezzel, és tartsd meg. Jó, lassan húzd fel a talpad, vagyis így a térded, és ezt, amiket nyújtottuk, azt nyújtsd ki. Jó, fogd meg, kapaszkodj meg a talpadba, vagy fogd meg a bokát. Jó, és nyomosd ki teljesen a térded, és egy picit húzd oda a könyököd. Jó, és így még hátsó izomláncot nyújtjuk egy kicsit. Jó, gyere lassan vissza, és megfordulunk. Jó, jön a másik láb, sarkat oda húzod a fenekethez, és hátra visszük a térdet. Jó, elől a combunkba érezzük a nyújtást. Jó, pipa, tartjuk. Jó, gyere lassan föl. Kinyújtjuk a lábunkat. Jó, fogd meg, ahol eléred, és húzd oda magad picit. Gyere lassan föl, hozd a röpülésbe. Jó, gördítsük le a vállat. Egy nagy levegő föl. Jó, nyújtózkodjunk meg egy kicsit. Jó, és keresztbe engedjük le a kezünket. Jó, beszélj megint. Cserélünk. Jó, gyere vissza középre, nagy levegő. Jó, húzd le, hajtsd ki, és egészségedre, nagyon ügyes voltál. Gratulálok, hogy ezt végigcsináltad, ez elég kemény edzés volt szerintem, úgyhogy legyél nagyon büszke magadra. Szia!